21. század második negyedében a fény feletti űrutazás beköszöntével az ember példátlan módon terjeszkedni kezdett. Az emberiség előőrsei új bolygórendszereket fedeztek fel. Sok bolygót birtokba vettek. Egyre távolabb utaztak az ismeretlenbe. ...2057-ben a Föld legkíméletlenebb szomszédjai, a Krogok heves orvtámadást indítottak. Elsöpörték a véderőt. A Föld közösség elkeseredetten védekezett. Erőik kitartottak, és a Krogokat nagy nehezen visszaverték. Az emberi faj azóta békében él szomszédjaival. Csak hogy ennek vége. Óbán csillagfutama. Első rész. Egy új kezdet. Ott ült egész éjszaka. Nem hallottad? Tegnap volt a születésnapja, és az apja fel se hívta. Már megint. Miért? Él az apja? Én meg azt hittem, hogy árva. Mégis mit képzelt? Ha eddig nem hívta fel, ezután se fogja. Hé, te! Nem vagyok süket, hallod? Ez az, fussatok csak! Úgyis csak irigykedtek. Az apám hírneves, minden idők legjobb versenymenedzsere. Egyszerűen... Sok dolga van, azért nem hív. Biztos akart. Éva! Csomagod jött, most láttam a portán. Fel a fejjel! Igen. Mit mondtam nektek? Tudtam én! Szia, Ned! Azt mondták, csomagom jött az apámtól. Hé! Ébresztő! Érkezett egy csomag, igen, de nem hinném, hogy apától jött. Azt hiszem, az alkatrész, amit rendeltél. Nem mondd meg senkinek, hogy beengedtem ezt a... Jól van! Ide figyelj, Ned! Ha nem lennél ilyen vén és csúnya, adnék egy puszit. Csak lennék 50 évvel fiatalabb. Elkéstél. Szia, szépségem! Rég láttalak.
Hoztam egy kis ajándékot. A mai nap nagyon szép lesz. Neked? És nekem. Éva! Azt hittem, szétszedte a rakétaszékét. Ne ácsarodjon már, állítsa meg! Korai érettségi. Biztosan ez lesz az. Apu. Kislány, mégis mit képzelsz? Mit csinálsz? Benegyek! Don Vej lánya vagyok. Ez jó volt. Hidd el, sok viccet hallottam. Nincs időm játszadozni, hogy gyerünk nyomás. Tűnj el innen! Don Vej lánya. Hé, maga! Mit keres itt, fiatal úr? Szóval fiúnak néztél engem, nem látod, hogy lány vagyok? Ó, annál inkább. Nos, akkor még kevésbé van rá okod, hogy itt légy. Ez nem egy üzletközpont, hanem egy versenycsapat hangára. Na tűnés, mielőtt magam billentelek hátsól. Itt valami tévedés lesz, a nevem Éva. A lányod vagyok. Ostobák! Mondtam, hogy holnapra ki kell pofozni, ez lesz a Grand Prix. Elnézést, a vezetőszerelő ma nem tud bejönni. Ezt még meglátjuk. Megőrült maga, ez a Grand Prix. Ez nem jelent magának semmit? Tavaly is kapott kimenő napot, ugye? Hogy érti, hogy ikrek? Felőlem 5 ikrek is jöhetnek. Szükségem van magára, de most azonnal. Nem tudom helyettesíteni. És a főhajtómű nem működik. Sok hűhó semmiért, komolyan. Mindenki tudja, hogy a turbó soha nem működik. Legjobb kikapni azt a vacakot, és voilà! Engem csak a futam érdekel. Hé, elvesztetted az eszed, te kislány? Uram, működik! Na jól van, ki van rúgva? Ki vagy te? Nyögd már ki! Nekem drága az időm.
vagyok. Molly, tiéd az állás. Reggel 8-tól tart a munkaidő este 10-ig, hetente 7 napon az ebédszünet fél órás, de nem lesz időd megéhezni. És legközelebb javaslom, rendesen öltöz fel. Igen, én is örülök neked. Mi ez? Jaj, jaj, jaj! Don Wayne-t keresem. Tisztelt elnök úr! Ó, micsoda limuzin. Mit akarhat az elnök a főnökünktől? Ő az új szponzor? Nem. Apa! Nos, mit tehetek önért? Rögtön a tárgyra térek, Wayne úr. A földnek szüksége van magára. Attól tartok, hogy nem értem. Azt hallottam, hogy maga a legjobb futamszervező a földön, és amit most elmondok, szigorúan titkos. És örökké titkos is marad. Értem. 25 évvel ezelőtt történt, még csak ifjú tanácsos voltam. A krogok végső mindent elsöprő rohamra indultak, és mi a legrosszabbra készültünk. Ám hirtelen... megjelent egy látogató. Üdv néktek, föld népei! Habár semmik vagytok ti az univerzum szemében, én, az Avatár, meghívlak, hogy csatlakozzatok a galaxis lényeihez, Óbán csillagfutamára. Készüljetek, mert közeleg legvégső díjatok. Mi egy futam? Hát nekem ennyi éppen elég volt. A krogok! Ezek visszavonulnak! Uraim, senki sem tudhatja meg e falakon kívül, hogy mi történt ma itt. Úgy értem, senki. Ezredes, mi lesz a futammal? Milyen futam? Ez nevetséges. Ki hinne nekünk? Tanácsos, gondoljon a jövőjére. Nos, ma mi vagyunk a hősök, akik megvédték a földet a kroktól. Elég, ha az emberek ennyit tudnak. Eltemettük a múltat. Ám most az Avatár visszatért. Óbán nagy futamának békéje véget ért. Eljött a legvégső próba ideje. El kell indulnunk a versenyen, vagy az ég tudja, mi történik. Miben segíthetnék én? Az Avatár hajója hajnalban indul. Gyűjtse össze az embereket és menjen. 13 órát kap. Mindent megteszek. Rám számíthat. És még egyszer a Kisliga győztese, Rick Thunderbolt! Gratulálok! A Kisliga bajnoka lettél. Tudtam, hogy sikerülni fog, Rick. Adj engem békén, Don, csak az idődet vesztegeted. Nem térek vissza a szánalmas csapatodba. Nem ajánlottam fel, hogy visszajöhetsz. Kész! És most Jordan C. Wise. Don, nem mondanád meg nekem, hogy mit keresünk itt? Azt hittem, hogy valami nagy futamra készül. Ahová mi megyünk, jól jön majd egy ilyen lövész.
Ez az. Tökéletes. Elvisszük. Szó se lehet elkobzásról! Az Arrow 1 és 2 prototípus! Nem versenyzése vannak, megértetted? Nálad ócskavas lesz belőlük! Nem engedem meg, eltelt millió év! És most tűnés! A szerelőkre is szükségem van. Stanre és Koira. Lehetetlen! Stan a jobb kezem, Koi meg a bal! Pontosan, rendkívül fontos dologról lenne szó. Akkor az én karom a te karod? Igen. Uraim, készüljünk fel a végső ellenőrzésre. Segítsenek Stannek és Koinak a gépek átnézésénél. És most mit forralhatsz a hátam mögött, ha? Ha ki akarnak szállni, most megtehetik. Szó sincs róla, uram, örömmel felelünk a kihívásra. Tudod, közlepény, nagyon nagy a szád. Don, legalább sejtesd velünk egy picinkét, hogy hová megyünk. Az elnök úr szerint Óbán a tejút epicentrumában található. De először előfutamokat tartanak egy időben 3 bolygón Óbántól egyező távolságra. Itt, itt és itt. Mindegyik 350 fényévre van onnan. Wow! Anyám! Védjük meg a bajnokokat! Erre, gyorsan! Mi folyik itt? Ez egy krok! Egy krok támad minket! Rick, hozd a furgont! Várjanak! Vissza! Hey, engedjen be! Várj, apa! Menjünk! Jövök már, apa! Nem lehetne ez a batár kicsit lassabb? Aj, társaság. Repülj át a galaxis túloldalára, ha úgy tetszik. De ezúttal én is veled tartok. Elnézést, ez krokmentes jármű! Lassíts, nem tudom célba venni! Nem! Rick, tapossa fékre! Mi? Fékezz már most! Igen! Gyorsan, így kifutunk az időből! Taposs bele, Rick! Azt hitted, leráztál engem? Ha! Rász karikát! Az Avatar hajója. Hajnalodik. Gyerünk már, vacakócskavas! Vigyázz! Ez az a nagy futam, amiről regéltél, Don? Vagy ez csak a bemelegítés volt? Gyorsan, Rick, gyorsan! Segítség!
Mi a... Hé, ez tök lafa! A kocka el van vetve. A futam elkezdődött. ほらね笑ってた方がずっと優しいよどこで待つの目の前にあるのになぜか怖くって花束にして